A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, üdv mindenkinek! Itt vagyunk, és egy picit régebbi adás következik. Tehát az adás új, csak az autók régebbiek. És Csabihoz fogok először fordulni, mert hogy egy ilyen MS-nek látszó Z3-mal fogunk kezdeni, ami Kaszni nekem egy dologról ismerős, mégpedig Pierce Brosnan nyomta ezzel 007-es. Igen, szeretnék jelentkezni. Igen? Ez az USA adás, csak nem látod. Igen. Jaj, te vagy az. Minden onnan származik. Aha. Így van. Mesélj, mert hogy azért van különbség azzal, hogy ez egy amerikai modell. Ez jól látod, ez egy Z3M, csak amerikai piacos kivitel volt, illetve hát végülis most is az. De ez csak a motorerőben nyilvánul meg, ugye ez is egy 3.2-es 6 hengeres motorral van felszerelve, de nem az a verzió, amit Európában is forgalmaztak, tehát nem 321, hanem 240 lóerő. Az a mértani különbség pedig. Igen, ez egy másik motorkód, másik motortípus. A többi rész az megegyezik az autónak, tehát futómű, szélesség, mindenben hasonló, vagy ugyanaz. Jön a kérdés számomra, hogy automataváltós vagy kézi, mert az amerikaiak nem szeretnek váltani. De ez kézi. Ez kézi váltós. Úgyhogy nagyon érdekes autó, nekem ez régen elképesztő módon tetszett. Ebből volt ilyen kupé is, az mondjuk nem volt a legszebb, de különleges volt, hogy két ülés plusz nagy csomagtér, nagyon vagányul nézett ki. Szerintem, hogy abban az időszakban, ugye ez egy 99-es autó, tehát úgy nézzük, hogy egy 21-22 éves autóról beszélünk. Tehát, hogy abban az időszakban a BMW ilyen modelleket csinált, szerintem nagyon vagány. Hát most már azért ezeket le... Hát van Z4 még. Van, még. Mind a két szó igaz. És amit teszteltünk Z4-est, az is piros. Ennyi. Rita? Ez volt Rit. Rit valami. Rit 350, mindegy. Sőt, nagyon, szerintem a maga korában az egyik leggyorsabb autó volt, úgyhogy nagyon kíváncsi leszek. Igaz, hogy kisebb motorerő, de jó futómű, meglátjuk. János, neked mi a elvárásod? Hogy jól menjen. Nekem egyébként a kupé nagyon bejött. Nagyon csúnya a háta. Nekem is nem szép autó, de én is szerettem. Igen, abból egy Z3M kupé, azokat nézegettem egy időben. Alapvetően ugye tényleg ez a jóval gyengébb motor, ami talán korlátot szabhat egy jobb időnek, de alapvetően ez egy jó autó, alacsony súlyponttal, tehát egy rengeteg olyan pozitív tulajdonsága van, meg mivel ez 20x éves, az a tömeges a egeket súrolja, mint a mostani kabrióknak vagy roadstereknek. Tehát hogy szerintem jó lesz. Meg Gondos Gantától származik, aki most pont nincs itt. Nincs itt, nem hallja, de majd fogja látni. Majd látsz. Z3 28 ével mentünk egyébként 51-500. Hát azt meg kéne, hogy fussa szerintem. De az kupé volt, nem? Igen. Azt meg kéne fussa. Az egyébként nagyon jó volt, annak például a súlyelosztás. Igen, azt szerettétek. Na játszátok le, és akkor valaki melegíti. Kiélezett harc megy a győzelemért. Megyek én elsőre. Hajrá! Abba van légkondi, ebbe pedig megsül a fejed. Ez egy annyira vagány autó volt. Abszolút, és még mindig az, szerintem. Milyen jól néz ki, nem? Igen, ilyennel járni azért az olyan cool. Na bocsánat, de valahogy az olyan stílus, nem? Az már hipsternek számít szerintem manapság. Egy kicsit igen. Azért 6 henger, kéziváltó, szép hang. Meg azért ez egy ilyen MX-5-höz hasonlóan kis kaszni, kisebb súly. Hát csak 6 henger. Csak elő van egy nagyobb súly, meg egy nagyobb motormegóerő. Néhány több paci. Igen. Főleg ugye az európai 321-es, az egy vadállat. Csak ezek már nagyon ritkák. Tehát ezek már gyűjtői. Főleg normális állapotú gondolat. Hát igen, amilyen volt 3-szor összehajtva. Igen, hulladék az biztos van. Meg tényleg még jól is néz ki, azt kell mondanom, főleg ebben a piros színben. Ez egy ilyen forgatási nap végén mindig megállapítjuk, hogy egy 4-5 autót tudnánk választani bármikor, aznapról, nem? Tehát kéne egy olyan rendesebb garázs. Mint a parkoló. Mint a parkoló. Körülbelül akkora, igen, mert mindig megvennénk valamiket. Mondjuk akkor kéne egy rendesebb pénztárca is hozzá. Az előbb kéne, mint a parkoló. Igen. Egész jó volt a rajt, mert csak picit nyikkant. Igen.
egy olyan amerikai adás, amiben nincs amerikai autó. És ez milyen pillanat? Egyenes nem volt rossz. Nem, azért mondom, hogy így Picit van fékezve. szemre azért megyen. Megy. Ilyen terpeszt hátul. Igen. 90 a háthaladásos sebesség. Ilyen utcai autók között ez nem rossz. Igen, az én középszintén. Hasonlíthatjuk MX-5-hoz. Abszolút. Egyébként most, hogy így felmerült. Nézzek különböző MX-5 időket? Hát eszembe jutott. ...49, 100... 49, 150, és onnan fölfelé. Első kör 51,976, összidő 1 perc 38,336. Hol vagyunk? 51 egész. 9. Na Mizu, nagyon gyászos a hangulat. 51,9 és 51,500 volt a 28-i, úgyhogy azért kap egy 4 tizedet tőle. Pedig jól nézett ki, nekünk tetszett, nekem a rajt kifejezetten tetszett. Kicsit talán kigyorsításokon azt láttam, hogy eléggé be van ülve, tehát hogy a futóművel kellően begondolva. Ortolós inkább az a baj. Aha. Hiába hátsó kerekes itt is ilyen overáltogat kifele a gázra. Szerintem valahogy nincs egyensúlyban az első meg a hátsó tapadás, és inkább a hátsó győz, ami ugye ilyen... Ez könnyen lehet, mert az első gumi úgy nézem idősebb, mint a hátsó. Tehát, hogy így kicsi nincs benne túl nagy erő, így ugye a hátulja betapad, és akkor tolja el az elejét. Aha. Plusz volt egy 3-as helyett 5-ös váltásom, és az is ugye kicsit el vagyok szokva, ilyen nagyon nagy utat járt be a váltó. Úgyhogy volt benne hiba bőven, de úgy alapvetően jó, meg tényleg ez a furcsa, hogy ha jobb gumi lenne, akkor úgy érzem, hogy meg lenne ebből is ez a kellemes egyensúly. Így olyan furcsa, hogy egy kicsit tolja az órát. Csabi, Megnézzük. hajrá, hajrá! Iszonyat meleg van benne lenyitott tetővel. Igen? Hát, hogy végig süt a nap, nincs az a menetszél, ami elég lenne. Egyébként pont azt a vadállatiságot ölték ki belőle, ami a... Hát azért az a 60 lóerő. hogy amikor várnád, hogy úgy elindul, ott ugyanolyan kellemesen megy, mint a 28, egy kicsivel erősebb így érzésre, de hogy pont ugye a MS motorok azért ilyen 6000 környékén kezdtek el szaladgálni. Ugye van is a ugyanilyen 3-2-es Boka csapatban, úgyhogy ismerős karaktere, hát ez nem az. Alattat kicsit megforgott a kerék, talán ez egy picivel jobb rajta. Ez az izgalom úgy hiányzik belőle sajnos. Arrébb kell majd tenni az ászlányozat. Vicces, hogy ilyen autóval mész, hallod, hogy jön a drón. És akkor egyszerűen hallod, hogy nem, akkor így elkezdesz aggódni. Mi lett vele, közben menni kéne tovább, hogy utána megint megjött. Igen, azért háromszor kell, pont amit mondtál, a tolosságnál, kigyorsítása. Nem nagyon kellemes kis kabrió, hogy Kirándulni. de minden más, ami vadállatiság volt benne, az ebben nincs. Hol?
rendes. Jön az ott hátul. Már finoman úsztatja. Na halljuk, tudod-e javítani? Rájött a titkára, úgyhogy kell. Első kör 51.447-es. Az jó. Összidő 1 perc 37,166-os. Konkrétan a 28i elé megy 600-addal. Hát az nem egy acélos. Nem. Azt kéne megnézni, hogy az mennyivel nehezebb így. Mert ugye a nagyobb motor is nehezebb, Meg a egyébként azért roadster meg az amerikaiak egyébként azért azok tudtak beletenni, vagy azoknak úgy volt benne mindig súly pluszba. Hát meg ugye ezekben általában alul van merevítés, hogy ne csavarodjon a roadstersége miatt. Tehát meneve, vagy nehezebbek is. Azt nézem, nem is, hogy azon a mintázat van rajta, nem? Nem, másik fajta gumi. Igen, az egy Turanza, meg ez is az, csak másik. Másik. Is. Igen, az a T005. Másik évjáratok. 001, igen. Sikerült egy 5/10-et javítanod, és ezzel pont az E328i előtt van, de csak 600-addal, tehát nem mérteni a különbség. Van. Hát előtte van, de... Milyen volt már egyébként például nekem a rajtot sokkal tetszett, mint én nem forgott annyit a kerék alatt. Alapvetően tök jó volt, és szerintem az autó nagyon jó állapotban van. Ezt a gumi kérdést kéne koordinálni, és akkor nagyon jó pofa lenne. Amikor sikerült a hátulját megcsúsztatni, akkor annyira jó kezelhető volt, tehát volt olyan, amikor szépen megcsúszott, és akkor nagyon szuper a balansz, és tök könnyen kezelhető. Nem ugrik ki alóla, tehát ez tény, hogy nem a 321 lóerős, de ennek ellenére nagyon kellemesen megy szerintem, úgyhogy szerintem, hogyha elől is jó gumi van, vagy legalábbis egyforma van elől-hátul, akkor azért ebből még néhány tizedet biztos, hogy lehet faragni. Urak, ugorjunk át a Nissanra, egy kis reklám, és már is jövünk vissza. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Na, az átállásban közben kaptunk fagyit, mi még félredobtuk, de Csabi egyébként harapja, úgyhogy ő addig itt el van. Úgyis Amerika, fagyi van, meg rágó. És egyébként is Jánoshoz fordulok, mert a Nisszant ő tudja jobban. A hamburgert is hozni kellett volna, nem? Azt hiányozna meg a hanyattesési délutánra 40 fokba. Mostanában nagyon nagy retro feelingje van a Z-modelleknek, meg úgy effektívenek a Datsun, Nissan Z200-tól északra különböző számoknak. Fogalmam nincs, hogy ez most mit képvisel, ebben te vagy jobban képbe. Hát igen, ugye a Szabó Ilek Ádám révén ugye a párfermi historik adásokat, ha megnézitek, ahol ugye egy-két legendával beszélgettünk, az pont egy Z átalakító műhelybe történt felvétel. Szóval igen, de ezek most így, és ráadásul az áruk is elkezdett felfele futni elég komolyan. Ugye ez a 280Z az a legutolsó, és ugye ez közvetlen már a gyártás lejáratása előtti, tehát egy egyik legutolsó szériás ez a modell. Ugye amerikai, tehát az a bazin egy lökhárítókról látszik szerintem. Igen, elő-hátul ez. Jockey Ewing megörökölni, vagy megirigyelni a Mercedes-ről. Szóval olyan felszereltség, amin így mindig így hümmögtem egyet, amikor a tulaj elkezdte sorolni. Azt mondtad, van benne klíma? Van benne klíma. Nem is értem. Bőrüléses, fakormányos. Az pont fog nektek itt kelleni. Az nagyon jól fog jönni. Ugye az kerekek nem szériák, mert egyrészt ez nagyobb col is, másrészt meg látszik, és ugye RT-ben is kintebb van. De meglepően balonos, nekem még azt tetszik. Hát ugye ez a retro feelinghez ez illik. Amúgy ugye ez a 2.8-as blokk, 170 lóerő, ebben volt katalizátor. Hoppácska. Mondjuk attól aztán neki megyek a falnak. Igen. Hát nem az csak, hogy annól még az nem volt divat, hogy szűrni a levegőt, hogy bármit kibocsát, az jó, úgy, ahogy van. Egy euró 0, mínusz 2000, nem? Én alapvetően nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy mit tud, mert az értékek, meg ahogy kinéz, az nekem... Ez inkább ilyen ótés. Igen, prognosztizál akár még bármi jót is. Mikori? 78-as. Velem egykorú. Velem meg nem, te 79-77, akkor csak velem egykorú. Igen.
Játszátok le, hogy ki kezd. Nem tudom, kell-e melegíteni például? Nem, ugye? nem. Örülünk, hogyha végigmegyünk. Már nem, de. Nem. Amúgy nagyon jó állapotúnak néz ki. János? Megyek én szívesen Jó vele utat. elsőnek. Kirándulgatok. Menj, addig megeszem a te fagyidat is. Ja? Akkor te Ja, mész, és mi akkor fagyizunk. nem. Tessék. Megyek én, egyetek fagyit. Tényleg egyétek meg, mert elolvad. Megesszük, mert úgy jó a műsorban, legalább az emberek érzik, hogy őszinték vagyunk. Azért ez munka. Szerintem azok, akik itt kim voltak, meg kim vannak még most is, Azért jó a pár százan, hűtőláda, remélem valaki megmutatta. gurulós hűtőládánk van, jó? Igen. Igaz, hogy tele van technikával, de mindegy. De azt is hűtjük. Egyébként A ilyen fagyival. melegben azt is kell. Kibontod az enyémet? Melyik a A tiéd? klasszik. Biztos? Jó, nem, akkor a másik. Hú, ezek nézzek, a Rokitól elveszi az utolsó falatot, látod? Milyen utolsó? szarja. Már az elsőt elveszem. Már az első falatot elveszi. Undorító, nem? Igen, igen. Milyen emberek vannak. Nagyon menő a biztonsági öv, mert az alsó is ilyen rugós. rugós, Ez meg a Amerika. felső. Amerikás. Nagyon jó. Kicsit Megeheted, macerázta. csak akkor bonts ki a dablacsok is. Itt van. Tessék. Szívesen adom. Belső hűtés. Nagyon fontos, gyerekek. A hangmérnöknek üzenném. Sziasztok! Cső! János, kihúzod belőle a fát? Mi van veled? Figyelj, mire körbeér, megeszem. Te mentél jó. már ezzel a kocsival? Nem, ő ment vele? Amire Picit tuningoltam. el vagyok fáradva. Győrbe mentünk. Ez az első kör a Nissannak? Zsír. Nézzét elvesztettük. Figyelj, jó hangja van. Jó, azért ez jó ötlet volt ez a fagyi. A drónosunk is hamar reagált. Zsolt egy keményebb reakció, idővel egy héttel később elindult. Figyelj, már lelassult. Lehet, hogy az volt a féktáv, de... Nem, megy még. Viszonylag alacsony fordulaton használja. Majd te meggyalázod. Csak a fél arcon tiszta. Tiszta csoki vagyunk? Időidő 57,105. Az acélos. Összidő 1 perc 46,1. Megint nem akar működni a rendszer. Igen, a Navarra tudja megverni. Nagyon óvatos lett. Igen. Megkérdezzük, hogy miért. Na Mizu? Kérdezném, hogy milyen volt a Tesco-ban, mert olyan tempóval mentél. Gondoltam, hozok még Magnumot, de már nem volt. Már nem volt mi. Pedig a fiúk szeretnék. Na mi a helyzet? Eddig jó, és ezen kívül? Nincs szívem gyepálni, az az igazság. De hagynál magát, mert akkor majd szemüveg majd meggyepálja. Nem tudom,
Nem tudom, elvileg egyben van, úgy érzem így elsőre. Nem kopogott, nem volt benne semmi rossz. Kicsit melegíts be, mert azért a kormány birkózós. A jó tenyérszer. Fakormányt azt úgy meg kell markolni úgy kajakra. De egyébként egyszer-kétszer, mikor megmozdult, meg megcsúszott, tök jó kézben tartható. Tehát megdöbbentő ahhoz képest tényleg, hogy most már 40 plusz éves technika, hogy mennyire egybe van. Hallod, milyen öreg vagy? Pont ezt akartam, hogy leszarozott, de nem érdekes. Ezek tények. Ja, ezeken nem tudunk változtatni. Ezek tények, úgyhogy János, adjál Menjek neki, is a adj a tényeknek. szájának. ha gondolod, tipord meg, nekem nem volt szívem, ez az igazság. Neki nincs szíve. Mondám, hogy milyen fiatal autó, de nem igaz. És ebben, ami nagy újdonság, elfelejtettem mondani, hogy ebben már 5 fokozatú váltó volt. Ez nem derült ki. Nem baj, de van. De a forma meg egyébként nagyon bejön nekem. Retro. Ez a szín, ez annyira nem. Régen a metálbarna azért nagyon vagány volt. Hát régen. Régen még én is vagány voltam. Azt akartam régen, de egy nagyon vagány volt. De már elmúlt. Úgy, mint a metálbarna. Na most még mondod. Hát, mert így. Na ő azért forgatja egy kicsit jobban. Mert először az volt az érzésem, hogy kevesebbet mutat a fordulatszámmérő, mint a valóság. Aha. Aztán mondom, hát akkor nem tudom. Úgy főre már forgott sokat, és még úgy nem mutatta annyira. Őre már forgott sokat. Na majd kijön az új Z. Vagy nem. Hát, vagy már nem merik, mert ugye, Igen. vagy majd kijön, csak nem Európában, tudod. Na, az könnyen lehet. Az lesz egyébként szerintem előbb-utóbb ez lesz, hogy ezek az autók nem tűnhetnek el. Nem, Meg mert a ezek márkanevek. világ nagy része akar ilyet, csak Igen, csak majd Európában nem kap. politikusok okosabbak. Igen. Így van. Vagy nekünk lesz villanyzé. Ha már van földőzé, lesz villanyzé is. Az lesz 80. 80. Az egyáltalán nem rossz. Nem. Ahhoz képest, hogy nem siettek a járművel. Szerintem hatványozott másodperc előnyei lesznek Jánosnak, mert ő ezeket az autókat sokkal kevésbé kíméli, mint te szoktad, mert te kultúrál gyerek, hogy ő meg itt van velünk. Együtt tudok ezzel élni. Tudom. Sikán az egy ilyen lassabb folyamat. Azért az a durva, hogy a két autó között is van még 20 év. Tehát, hogy Milyen kell. ez 22 év, az meg 43. Úristen. Pontosan. Nagyon durva. Első kör 55,62, Másfél. összidő 1 perc 45,444. Másfél, és így már felveszi a versenyt a Dacia Sandero Stepway-jel. Csak hogy. De egy Captur 1.2 TCE. Jó? Ami azért nem annyira rossz olyan szempontból, hogy az egy kis turbós. Igen. Vagy Minden az olyan- általam igen kedvelt PT Cruisert is megverik 2 Mit röhögsz? Szeretem. Küldtél át kabriókat. Hát hogy nem, azt mondtad, ilyenre vágynál. Igen. De most meg lesz a családi ház, majd most. Majd most betesszük a kabriót a garázsba? De Hát- egyébként az most nem lehet olyan drága már. Vagy Nem, nem? fogalmam sincs. Múltkor rákerestem, mikor kimondtad, hogy erre vágysz. Tudod, min gondolkoztam? Még a Chrysler Sebring kabrió, mert az is még egy ilyen Igen. senki házi olcsó dolog. Igen, de az De, nagyobb. de talán egy PT Cruiser kabrióval menőben néznék ki. Hát meg hülyében. De az engem nem zavar. Ja, jó, oké. János! Jó napot! Másféle tudtál javítani. Gratulálunk. Ez a Nissanok között nem számított igazán, egyébként az abszolút táblázatban viszont nagyon sokat. 55-602, A Navarránál én is gyorsabb voltam. hát a Navarránál te is. Mert hogy konkrétan ilyen Captur 1.2 turbo, meg PT Cruiser, meg Smart Roadster, meg Dacia Sandero Stepway, Hyundai i40 2 liter Sivo. Ez egy gyönyörű névsor egy 280Z-hez. De igen, Most mit akarsz?
alapvetően én is azért inkább a birkózásról szólt ez a kör, főleg úgy, hogy Pitti Cruisernél gyorsabb. 2 a fakormány az én kis izzadós tenyeremben az egy nagyon jó kombó. Tehát úgy csináltam, hogy hát igazából beakasztottam mindig a küllőbe, valahol tudod, van 3 küllő, és akkor küllőbe akasztottam, és így nyomog. Menőzik, hát én így vezetek bármikor. Ez mit vered a nyálat? Hát én csak így tudok vezetni. De kicsit könnyebb, mint ezt forgatni. Az biztos. De összességében egyébként meg azért az élmény nem rossz. Ja, élmény vele menni, de hát minden elemében érződik, hogy ez azért a 70-es évek sportkocsia, tehát amikor a úthibákon és közben, hogy kilogózik, hallod, hogy kicsiket blokkolgat a kerék, ha fékezel. Tehát, hogy még azért nem az a technikák, hogy mindent kirugózna, megállna, mint a szög, vagy úgy fordulsz el vele, mint egy elmebeteg, hanem ezt így tényleg így váltani kell, az is ilyen szép, hosszú úton jár, de olyan mégis úgy sugárzik belőle, hogy úgy egybe van. Tehát, hogy így megy, és akkor ezzel így mehet. És ez a lényeg, hogyha valaki ilyet szeretne, és ezt ilyen állapotban megtartja, akkor úgyse itt fogja használni, hanem az utcán megy vele, és ott meg lehet vele menőzni. Épp mondom, hogy nagyon durva, hogy ez is 22 éves, de hogy az a duplája. Tehát, hogy még a kettő között is van egy ilyen apró ugrás. És azért az érződik. Tehát, hogy igen. Pont ez a 70-es évektől kezdve, amit fejlődött az autóipar így 2010-ig, mert utána már nem vagyok benne biztos, hogy jó irányba. Utána a görbe egy picit kókat, mondjuk úgy. De hogy így tényleg így, ez nagyon érződik. Én szerintem bontom a vonalat. Köszönjük, hogy itt voltatok ezen a héten. Insta, Facebook, YouTube, jövő héten találkozunk. Sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.